A By the Met Teamfeeder órsók köre ettől az évtől két új értékes családtaggal bővül. Az egyik az a Longcast 5500 LCS, míg a másik a Pearl Carp. Ebben is az ezt követő kisfilmekben két órsót kívánom bemutatni. Elsőként a távdobó nagyágyúval, a Longcast 5500 LCS-sel ismerkedjünk meg. Ennek az órsónak az elődje a már évek óta forgalomban lévő Longcast 5500 órsó volt. Ennek az órsónak az egyik különlegessége, hogy egy olyan első gyorsfikkel van ellátva, amely fél fordulattal már nyitható, és ugyanígy szinte teljes mértékben zárható. Erről az órsóról viszont hiányzik a hagyományos, sokak által kedvelt és megszokott hátsó nyeletőfék, így nem volt más dolgunk, mint sokak kívánságát figyelembe véve ezt elkészíteni. Ha mellé emelem a nyeletőfékes modellt, jól látszik, hogy a két órsó szinte teljes mértékben azonos. A nyeletőfékesnek egy kicsit hosszabb lett a háza, azért, hogy a nyeletőfék elférjen benne, de egyébként minden más paramétere a két órsónak szinte teljes mértékben azonos. Első és legfontosabb tulajdonságuk, hogy mindkettő távdobásra született. De sokakban fölmerül, hogy miért kell ehhez ilyen nagyméretű órsó? A válasz egyszerű, mert ezeknek van olyan dobátmérője, amelyekről ellenállás nélkül tud leperegni a legerőteljesebb dobás során is a főzsinór. Ráadásul a nagy dobátmérő sokkal kíméletesebb a főzsinórhoz, nem töri azt meg, illetve sokkal kisebb a gubancveszély is. Ehhez ideális ez a majd 67 mm átmérőjű dob. Azonban egy ilyen nagy dob alá nem lehet kicsi házat, nem lehet kicsi belső szerkezetet tenni, mert nem tudná azt megfelelő módon mozgatni. Továbbá azért is kell egy sokkal erősebb, sokkal robusztusabb órsó a távdobáshoz, mert az átlagostól nagyobb méretű kosarakat kell mozgatni, nagy távolságból kitekerni. Tehát lényegesen nagyobb a felszerelés, így az órsó igénybevétele is. Egy közeli 30-40 méterre történő horgászat során, amikor maximum 20-30 g-os kosarakat kell a vízbe juttatni, a felszerelést érő terhelés töredéke a nagy távolságba történő horgászatokhoz használt felszerelésekhez képest. Bőven megtesz egy kisebb 30-as, 40-es méretű órsó is, de óriási lenne a kontraszt, ha ezt a kisméretű órsót felhelyeznénk egy 4 méter hosszas távdobó botra. Először is közel sem tudnánk akkorát dobni vele, illetve elunnánk az életünket, mire a végszeléket partra tudnánk csévélni. Míg ezzel szemben egy ilyen nagyméretű órsó, kellően nagyméretű hajtókarral ellátva 102 cm teker be egy hajtókar fordulat során. Ráadásul mindezt úgy teszi, hogy szinte ellenállás nélkül, különösebb erőködés nélkül lehet ezt megtenni. Tehát nagyon nem mindegy, hogy mennyi időt töltünk a végszelék kibecsévélésével, illetve bírja egyáltalán azt a felszerelésünk. Ahhoz, hogy ezt az órsó sokáig üzembiztosan tehesse, egy masszív, túlméretezett belső szerkezetre van szüksége. Kukkantsunk is bele. Ilyen nagyméretű órsóknak csak akkor lesz tökéletes a zsinórprofilja, akkor tudják az alsó és a felső holdpontot kitölteni, hogyha csigás dobemelő rendszerrel vannak ellátva. Ha már a zsinórprofilról volt szó, akkor íme egy feltöltött órsó dob, így néz ki. Mivel 20-as, maximum 22-es főzsinort használunk a távoli dobásokhoz, ezért nagyon-nagyon fontos az, hogy milyen az órsó zsinórképe. Teljes mértékben alkalmatlan számunkra a rosszul feltöltött profil, mert egyszerűen gubancolódik. Ez egy lendületes távoli dobásnál életveszélyes tud lenni, azonnal elszakad a végszelék. Amikor az órsó dobja így van feltöltve, ilyen probléma nem következhet be. Ezeknél a nagyméretű órsóknál egyébként a legtöbben abba kapaszkodnak bele, hogy nehéz, túlságosan nagy a súlyuk. Hát nézzük meg, hogy mennyit nyom egy ilyen órsó zsinór nélkül. Elsőként ráhelyezem a mérlegre, ha le nem esik róla. Kereken 590 g, amely szerintem egy ilyen nagyméretű órsóhoz ez teljesen korrekt érték. Nézzük meg, hogy a nyeletőfék nélküli változat mennyit nyom. Ez pedig 549-550 g körül van a mérlegem. Most ehhez a műszaki tartalomhoz és felépítményhez képest, tehát ezzel a súllyal rendelkezniük kell annak érdekében, hogy tényleg a kellő stabilitást megkapjuk. De a súlycsökkentés érdekében alkalmazunk egy apró trükköt. Igaz, ezzel csak grammokat lehet nyerni, de ez is számít. Az új nyeletőfékes órsók dobja ki van juggatva. Ezzel az órsó stabilitását nem veszélyeztetjük, viszont nyertünk néhány grammot. A két dob egyébként, a nyeletőfékes órsódobja és a régi normál órsódob
természetesen azonos méretű, csereszabatos, tehát a kettőt lehet cserélgetni. Ha már itt van az orsó dob a kezemben, azért még egy fontos paramétert hadosszak meg, ugye mitől féderorsó? Hát nem attól, hogy több ezer méter zsinort kell rácsévélni, látszik, hogy ez egy sekély, kúpos dob, amelyre mindösszesen 300 méter 20-as főzsinór elegendő ahhoz, hogy az orsó fel legyen töltve. Az orsó főfékjét az előtalálható tekerőgombbal tudjuk állítani. Azonban ez nem gyorsfékes. Pontosabban ez sem teljesen igaz, mert a hagyományos orsóknál az orsó főfékén legalább 4-5-öt kell tekerni ahhoz, hogy teljesen ki lehessen nyitni, vagy zárt állapotba lehessen helyezni. Itt elegendő 2,5-3 fordulat ahhoz, hogy az orsó főfékjét teljes mértékben bezárjuk, vagy azt ki tudjuk nyitni. Miért nem gyorsféket kapott ez az orsó típus is? Azért, mert hátul van egy nyeletőfék, amelynek köszönhetően, ha bekapcsoljuk, az orsó fékjét tulajdonképpen le tudjuk nullázni. Így a hal ellenállás nélkül tudja húzni a zsinort, amíg azt vissza nem kapcsoljuk. Nagyon fontos, hogy bevágás előtt mindenképpen vissza kell kapcsolni, különben egy óriási nagy gubancunk lesz. A visszakapcsolás az a billenőkar felcsapásával, vagy pedig a hajtókar 1/4 fordulattal történő megtekerésével oldható meg. Az orsó végén található egy tekerőgomb, amely nem a fő fékerőt szabályozza. A fő fékerőt itt ezzel a tekerőgombbal lehet szabályozni, és ennek a hosszabb állítási lehetőségnek köszönhetően nagyon precízen beállítani a vékonyabb zsinórokhoz is. Fontos, hogy ehhez már nem kell menet közben hozzányúlni, hogyha ezt helyesen beállítottuk, hogyha a nyeletőféket bekapcsoljuk, akkor is a visszakapcsolás után ez a főfékerő lesz a mérvadó. Viszont ez a hátsó tekerőgomb lehetővé teszi azt, hogy a nyeletőfék erőt is szabályozzuk. Tehát ugye most teljes egészében ki van lazítva, a hal nagyon könnyedén tudja az orsó dobjáról a főzsinort húzni. Hogyha ezen egy kicsit beljebb tekerünk, akkor ez a null fékerő is szabályozható. Ennek jelentősége áramló, hullámzó vizen van, ahol a laza zsinort egyébként könnyedén meg tudná mozdítani a hullámzás vagy a sodrás ereje. Tehát például a nyeletőfékes orsó rendkívül használható folyóvízen is, hogyha a sodrás erejének megfelelően beállítottuk hátul a nyeletőfékerőt. A sodrás nem tudja meghúzni a zsinort, viszont a mohónkapó hal már gond nélkül tudja vinni, hogyha ezt itt hátul megfelelő módon beállítottuk. Ebben a nyeletőfékes orsóban is megtalálható két nagyon fontos technikai újítás, amely elengedhetetlen az üzembiztos horgászathoz a távdobó orsóknál. Az egyik ilyen az úgynevezett rotorfék, amely meggátolja a felkapókar véletlenszerű visszacsapódását a legerőteljesebb lendítő dobás során is. Baromi kellemetlen az, amikor egy lendületes, erőteljes dobás során a felkapókar visszacsapódik, a főzsinórunkat lefogja, a végszelékünk pedig szágult tovább. Ennél az orsónál ilyen nem következhet be. A másik pedig egy úgynevezett védőkeret, amely itt a rotorba van beépítve. Ezt, ha közelről megszemléljük, csak akkor vesszük észre, hogy miről is beszélek. Visszahajtom a felkapókart, és talán ebben a pozícióban jobban látható. Ez a pöcök, amit baloldalt és jobboldalt a rotorban fellemászkál, ez biztosítja azt, illetve gátolja meg a főzsinór tengelyre való rátekeredését. Ha szembeszélben horgászunk, és véletlen nem vettük észre azt, hogy a zsinór lazán maradt, nem tudtuk egyből elsüllyeszteni, és elkezdjük tekerni az orsót, ennek a megoldásnak köszönhetően elkerülhető az, hogy véletlenszerűen a dob alá keveredve a főtengelyre rá tudjon tekeredni. Természetesen ezen az orsón is, mint az összes Biodome Teamfeeder orsón, 2 darab kör alakú, lekerekített, rugós fém zsinórklipsz található az orsók dobján. Egymással szemben. Ezek alá könnyedén be lehet akasztani a főzsinort, és ami nagyon fontos, ki is lehet akasztani, hogyha a szükség úgy hozza. Azért van rajta 2, mert 2 etetési pontot tudunk ezzel hajszálpontosan meghorgászni. Nyilvánvaló, hogy ha a közelebbi etetési ponton kívánunk horgászni, majd azt elhagyva beljebb akarunk próbálkozni, akkor mindenképpen zsinórjelölő filccel meg kell jelölni ennek helyét, hogy mindig ugyanarra a pontra vissza tudjuk akasztani. Az orsó áttétele 4,6 az 1-hez, és összesen 5+1, azaz 6 jó minőségű csapágyat tartalmaz. Úgy gondolom, hogy minden hasznos információt megosztottam erről a távdobó orsóról. Szerintem nem kérdés, hogy ha valaki 3,9 vagy 4,2 méter hosszúságú távdobó féderbotjaihoz keres igazi távdobó orsót, akkor ezek valamelyike lesz az ideális megoldás.